Sziasztok! Ez itt újra egy beszélgetés, egy élő beszélgetés lesz, aminek a témája a kötelező olvasmányok. És mint tudjátok, ebben mindig már itt is van Kovács Péter tanár úr, a Fazekas Gimnázium magyar tanára. Hello! Szia! Ja, jó estét, sziasztok! Szia, tanár úr! Várjál, felhangosítalak, hogy halljalak. Oké. Okay. Várjuk még egy kicsit, amíg megérkeznek. Nézd, én 4 kötettel készültem. Oh. És ezt majd megmagyarázom, hogy miért. Jó. Pedig csak 2-ről fogunk beszélgetni. De 4 van előttem, és kíváncsi vagyok, hogy mit szólsz hozzá, vagy hogy neked mi a véleményed róla. Jó, szerintem már szép számban itt vagyunk, kezdjünk vele. Okay. Ugye a legutóbbi, vagy hát az első és eddig utolsó beszélgetésünk is 2 kötelező olvasmányt tárgyalt, és most is 2 adtunk fel, vagy adtál fel nekünk, vagy mi magunknak, és most az emberi sorsok lesznek a központ, vagy a középpontban ebben az 1 órában. Mikszelt novellái, legfőképp a Jó palócok, és Barbé Szilárd regénye, a Nincs telenek, amit újra kiadott most pár hete, talán 1 hónapja jelenkor kiadó. Uh-huh. És erről fogunk beszélgetni. Itt most rögtön leszögezem, mert már kérdeznek is, vissza lehet majd nézni, ahogy az előzőt is vissza lehetett nézni, és vissza is lehet majd mindig nézni, és nyugodtan tegyétek fel a kérdéseteket, hogyha van. Mi most itt azért beszélgetünk erről, hogy tudjunk nektek esetleg segíteni, hogyha érettségi előtt álltok, vagy gimibe jártok, vagy csak felnőttként, hogyha érdekel titeket a kötelezők világa. Úgyhogy nyugodtan kérdezzetek, és válaszolni fogunk, leginkább a tanár úr. Na, de vágjunk bele, figyelj, szerintem kezdjük időrendben, nem? Szóval, hogy így van, az múltkor is bevált. Igen. Én megint vallomással kezdem. Szerintem én mixet biztos, hogy tanultam, gondolom kellett tanultam, de hogy a Jó palócokat nem olvastam, az 100%. És nem tudom, hogy azért, mert nekem nem ezt adták fel, vagy azért, mert lusta voltam, és nem olvastam el. Szóval nekem ez egy új élmény volt teljesen. És most találkoztam először vele, és már rögtön akkor le is szögezem, hogy ugye mondtam, hogy 2 kötetről van szó, szóval, hát ez így azért megvan. Az a így van. Igen, de hogy egész egyszerűen olyan gyomorgörcsön van, amikor ránézek egy ilyen kötetre, mert inkább egy másikat szereztél. A gimi jut eszembe, és ez tényleg természetesen tök jó, hogy viszonylag olcsón hozzá lehet jutni, de hát ez nem ilyen élmény ezt olvasni. Úgyhogy nézd, én egy gyönyörűt beszereztem az antikváriumból, igen. Annyira szép ez a kiadás szerintem, úgyhogy én ezt olvastam el. Mesélj egy kicsit nekünk, légy azért, hogy Mikszátról. Hogyha úgy vannak a nézők és az olvasók, mint én, hogy nem sokat tudunk Mikszátról, akkor mik azok a fontos dolgok, amiket mindenképp jó tudni róla? Jó, egy nagyon picit távolabbról kezdeném a dolgot. Először is, hogy ha 19. század főkép második felének irodalmát megnézzük, akkor Jókai elég kitüntetett helyen szokott szerepelni, és hát a regényeknek a világa. És ehhez képest azt látjuk, hogy a nagyjából a század végén, mondjuk 80-as évek, 90-es évektől kezdődően a novella, mint műfaj egyre inkább előtérbe kerül. Ez egy borzasztóan látványos dolog, és hogy mi miatt? Ugye itt kialakult gyakorlatilag egy ilyen novellaíró generáció, nem tudom, Bródit is lehetne, Gosdueleket, Petele Istvánt, Csolnokiékat, stb. Tehát sorolni lehetne a novellistákat, és ez egy tényleg borzasztóan futó műfaj lesz. Ugye ezzel párhuzamosan a Jókai nagyjából a 70-es évek elején kifut. A nagy Jókai művek, azok mondjuk a 70-es évek elejére datálhatóak. És egyrészt ez a magyarázata annak, vagy ez az, ami párhuzamban áll azzal, hogy Mikszátnál a novellának a műfaja, az miért lesz annyira fontos, hiszen gyakorlatilag
amellett, hogy hírlapírói tevékenysége van. Mixert azért a Tóth Atya fiak és a Jópalócok kötetekkel fut be borzasztó erősen. 80-82-t írunk, amikor ez a két kötet ez meg fog jelenni. Tényleg hihetetlenül sikeres lesz ez a két kötet. Ugye ezt szokták azzal is magyarázni, ezt az egész jelenséget, hogy gyakorlatilag a regény, mint valamiféle teljességet megjelenítő műfaj, az párhuzamban áll azzal a világlátásra, azzal az emberi tapasztalattal, hogy az ember a világot valamiképpen átlátja, megérti a folyamatokat, valamiféle ilyen egységes látásmód. Gyakorlatilag ez azért már a 19. században is kezd kifutni, de a század végén aztán végképp kezd kifutni, vagyis, hogy elkezdjük egyre inkább felismerni azt, amit aztán a 20. századi irodalomban meg bőséggel látunk, elkezdjük egyszerűen felismerni azt, hogy részeket látunk a világban, nem látjuk át az egészet, csak apró dolgokat látunk. És a novella az ilyen szempontból ennek egyfajta műfaji tükörképe lesz. Úgyhogy ezért nagyon fontos az, hogy most például Mixett novellákról beszélgetünk. Nyilvánvalóan a Mixett nem csak a novellisztikájáról ismert, de azért a kezdőlökés, ahonnan a Mixett, mint író nagyon jelentős lesz, az mindenképp ez a két kötet. Majd elmondom azt is, hogy miért gondoltam, hogy a jó palócokról beszélgessünk. Tanár úr, még itt szeretnék kérdezni, vagy hogy elmondani egy tapasztalatot, és kíváncsi vagyok a te véleményedre, hogy én azt érzem, hogy nekem nagyon sokáig nehéz volt novellákat olvasnom, mostanában is, mert egészen egyszerűen azt éreztem, hogy én úgy szeretek olvasni, hogy így beleülök egy történetbe, és akkor az úgy beszippant, és akkor az egy ilyen hosszabb ideig velem van, vagy én vele, vagy nem tudom. Nekem a novellák azok mindig ilyen töredezettek, amikor éppen már kezdek benne lenni, akkor már vége is van, és kiránt. Ugye mindig van, vagy hát általában van egy nagy, hát a csattanó az egy nagyon rossz szó, de hogy valami magvas gondolat a végén, vagy közepén, ami köré szerveződik, és hogy nekem nehéz novellát olvasnom, hogy szerinted ez alkat kérdése, vagy valahogy más, mert most azt szoktam csinálni, hogy a nagy-nagy regények közé mindig bele csempészek egy-két novellát, vagy egy novellás kötetet, de akkor már azzal a tudatállapottal, hogy oké, nem egy ilyen egybefüggő történetet várok, és akkor, bocsánat, muszáj itt már rátérnem a jó palócokra, mert itt azért oké, hogy novellák voltak, de itt ezért egy világot láttunk. És hogy nem csak egy világot láttunk, de mondjuk a szereplők is visszatértek. Ez így van, pontosan. Egyébként szerintem ez mondjuk olvasói habitusnak a kérdése is, hogy kinek milyen műfajok közeliek. Nekem az a tapasztalatom, hogy a diákok, és itt ne feltételezzük azt, hogy pusztán a terjedelmi okok miatt, de alapvetően a novellisztikát azért szeretik, és ugye a mixált novellisztika az, amire azért nagyon rá tudnak lelni. Tehát itt ezek ilyen, ugye ezek ilyen hirtelen nagy fröccsök, tehát a novellában azért megvan az a lehetőség, vagy az a hatásmechanizmus, hogy ad egy hirtelen nagy dózist, egy-két oldalas novella is. Mondom, nyilván ez van, aki azt mondja, hogy ez számára idegen, nem tud annyira belemenni abba a világba, mert már ki van rángatva belőle. Van, aki meg pont ezt szereti, hogy akkor egy hirtelen, egy ilyen gyors sok. De az abszolút igaz, amit mondasz, hogy noha ezek novellák, azért tegyük azt hozzá, hogy ezek tematikus novellák. Abban az értelemben, hogy nagyon-nagyon sok átfedés van. Egyrésztről egy nagyon hasonló területrészen vagyunk, ugye a palócságban, vagy a palócföldön. És hogy ezek nem csak területi szempontból tartoznak együvé ezek a novellák, hanem valóban, ha valaki olvassa ezt a kötetet, akkor észreveheti, hogy szereplők visszaköszönnek, az egyik novellában, aki, nem tudom én, főszereplőként jelenik meg, az a másik novellában csak egy-egy mondatra említődik meg.
Úgyhogy vannak ilyen átfedések, egy ilyen hálózatszerűség alakul ki, ezért is, mint hogyha ez a kettő közötti szöveg lenne. Tehát nem pusztán novelláknak a gyűjteménye, annál több, de azért ezt regény, olyan értemben regényként jóval nehezebb lenne olvasni, tehát klasszikus formájú regényként ezt nem nagyon lehet olvasni, de az biztos, hogy azért ez több, mint pusztán egymás mellett álló novelláknak az összessége. Az is hozzátartozik ehhez, hogy azért nagyon erőteljes következetességet nem feltétlenül kell keresni a szereplők között, és a történetnek, vagy az egyes történetnek a között. Tehát van, hogy azért ellentmondanak egymásnak az egyes novellák, tehát ilyen értelemben nem feltétlenül kell ezt a fajta nagyon struktúrát, következetességet elvárni, vagy megnézni, de az biztos, ugye, ami ilyen nagyon klasszikus példája ennek a kötetnek, az a Szegény G. János Lovai című novella, illetve a Bágyi Csoda című novella, ami egyfajta ilyen iker novella. Kettő, ugye az egyikben ott van egy női arak, Vérklára, aki mind a kettőben szerepel, mind a kettőben hasonló szerepben szerepel, és aztán ugye van a ilyen értelemben az egyik szerepben mondjuk G. János, aki a szerető, a másik szerepben már férj. És hagyom annál beszélni. De én csak nagyon hálás vagyok, mert hogy ez egy iszonyú durva élmény volt nekem, hogy Mixetre így rátalálni, és tényleg ezt egy nap alatt el lehet olvasni gyakorlatilag, és nekem ilyen eszenciák voltak talán, vagy nem is tudom, szóval ezek a kis rövid történetek olyanok voltak, amik valamiféle ilyen hiedelemrendszer mentén épült fel. Nagyon könnyű volt olvasni, mert ilyen élőbeszédszerű volt, vagy a nyelve az számomra egy nagyon könnyű és nagyon otthonos volt, vagy hogy közeli volt. És akkor menjünk ebbe, hogy ez ilyen hiedelem, vagy van a mese is, az is felmerült, főleg az első novellánál, a Bárányosnál, hogy egy ilyen népmese gyakorlatilag, vagy ez egy stílus gyakorlat, vagy mixet, szóval hogy ő ezt így követett valamit, vagy hogy abban, amit mondasz, 1882 talán, vagy nem is tudom, hogy mikor jelent meg, hogy akkor egészen egyszerűen ez volt, így írtak, így teremtettek világokat írott szóban. Hát itt azért többfajta hagyomány megfigyelhető. Ugye egyrészt van egy, és hogy ilyen szempontból is egy nagyon picit előre utalva nincs telenekre, azért van egy helyenként meglehetősen fájdalmas, realista látásmód. Ahol azért ott vannak a megcsalás motívumok, ugye látunk benne pont a Szegény G. János Lovai kapcsán, noha nem mondja ki a novella vége, de gyakorlatilag G. János ugye behajtja a kocsiját a lovakkal együtt a szakadékba, tehát hogy egyfajta gyilkosság, öngyilkosság, tehát ez brutális világ sok szempontból. Másrészt pedig ott van benne, amit tök jól mondta, egy ilyen romantikus attitűd a mesékkel kapcsolatosan, tehát nagyon sokfajta hagyományra épít a mixát ezzel kapcsolatosan, és ezeket gyúrja össze. A romantikához kapcsolódik ez a fajta hiedelemvilág jelleg is. Pont a Bágyi Csodánál, ugye, hogy visszafelé, tehát hogy tele van ilyen népi hiedelmekkel, hogy visszafelé folyik a Bágyi patak, és akkor ez egy ilyen ígéretként, vagy ígéret megszegéseként értelmeződik. Úgyhogy többfajta hagyomány az, amit a mixát felhasznál ilyen szempontból, de alapvetően egy realista, meg egy romantikus elemekből álló hagyomány együttes gyúr össze. De olyan érdekes, mert szerintem ez csak a nincstelenek kap, vagy hát persze felismertem volna, vagy éreztem volna amúgy is, de hogy a nincstelenek mellett, vagy után, olvasva, éreztem ezt meg igazából, mert hogy itt is tragédiákról van szó, vagy hogy ilyen fájó emberi sorsokról, meg drámákról van igazából. Igen.
a nincstelenekben is igazából, de hogy annak amellett éreztem ezt egy kicsit ilyen romantikusabbnak, és még valami van, amit behoznék, hogy ez a nagyon elvágólagosan vége lesz egy történetnek, vagy nincs befejezve, nem hogy szájbarágva nincsen, de hát egy ilyen homályba tűnik el egy-egy sors talán. Szóval, hogy így ránk van bízva, hogy mi most mit gondolunk, hogy persze sejthetjük, hogy belehajtja a lovát, meg az elsik a templom tornyából, meg, szóval, hogy, de hogy van egy ilyen fajta, nem tudom, az elbeszélőnek egy ilyen technikája, vagy hogy Mikszátnak egy technikája, hogy homályba vész azért a vége minden egyes történetnek. Igen, egyrészt a vége is homályba vész, meg hogy ha megnézzük az egyes történeteknek az elemeit, akkor azért ott is látjuk, hogy ugye itt az elég nyilvánvaló, vagy könnyen észrevehető, hogy ennek a szövegeknek a megcsalás egy nagyon központi, jó néhány szövegnek a megcsalás, a hűtlenség egy nagyon központi témája. És hogy ezeknél a történeteknél mégis ilyen iszonyat finoman, ilyen utalásszerűen, tehát amennyire a nincstelenek szókimondó és brutálisnak ható nyelvileg is, tehát olyan súlyos mondatokkal dolgozik, ami tényleg így gyomorba vágja az embert, a mixált szövegekben meg ilyen nagyon finom utalásokkal sejteti csak, hogy itt most azért történt valami. De nem, ez nem igaz, egyértelmű, de nem kimondva egyértelmű, hanem tudjuk, hogy igen, itt most ez történt, de még sincs ilyen értelemben elég, nyelvileg elénk téve, hanem egyszerűen rá kell hangolódnunk, és akkor ilyen módon kiderítenünk. Tehát az összes, nem tudom én, szexuális aktusokra, vagy bármilyenbe, ott egy nagyon finom utalás. Ha már itt a Bágyi csodát látom az egyik kommentben, ugye például nagy távolról, nem tudom én, eloltódott a gyertya, és egy zárnak a kattanása hallatszódott. Na most ez azért a Borbély Szilárdnál nem így vannak megírva, amikor például az apa meg a gyerekek látják, hogy az apa meg az anya éppen szexuális aktusban vannak, ott azért ez nagyon ilyen naturalisztikusan van leírva. A Mikszátnál ilyen értelemben nem. Péri lányok szép hajáról című novellában szintén, ugye ez a nagyon, nagyon finom utalások vannak, csak hogy ott történt valami. Igen, szóval, hogy nekem nem tudom, muszáj néhány, mert már felsorolt pár novellát, ami fontos, az enyém, az egyértelműen amúgy Bede Anna tartozása. Hát az szerintem zseniális, és hát talán az, nekem az az egy, de gyakorlatilag mindegyiket fel tudnám. Tényleg a Péri lányok szép hajáról is csodálatos, de hogy mondjunk még valamit azért, hogy ez teljesen külön van kezelve a Tóth Atya fiaktól, ez a 15 novella, vagy valahogy egyben tárgyalandó, például mondjuk egy érettségi kapcsán, és mi a különbség, utána olvastam, azt tudom, hogy a Tóth Atyafiak hosszabb terjedelmű és kevesebb novella, és hogy nincsenek ilyen szoros összekapcsolódások, mint ezek között. Miért jelennek meg egyben? Hogy történhet az, hogy megír Mikszát hármat? Három van a Tóth Atyafiak? Négy novella van. Négy. Négyet, és gyakorlatilag rögtön belekezd, és egy másképp, de neki lehet novelláknak, de egészen más történik belőle, hogy mit lehet tudni így a keletkezésről? Hát mind a kettő ugye olyan értelemben tematikus novella, hogy valamilyen nyelvi, kulturális régióhoz kapcsolódik hozzá, de az való igaz, hogy a Tóth Atya fiakban egyrészt terjedelmesebb novellák szerepelnek, jóval kevesebb számú novellák szerepelnek, és ami a Tóth Atya fiakban nincsen meg, ez a fajta ilyen hálózatszerűsége a novelláknak. Szokták azt mondani, hogy,
hogy hát valami minimális utalásrendszer van a Tóth fiakban a Jópalóca kötetre, de hogy alapvetően én gondolom, hogy azért szokták kiadni egyszerűen együtt, mert hogy egyrészt ez az a két novellás kötet, ami a Mikszátnak a hírnevét megalapozza ilyen értelemben, vagy a nagy irodalmi sikerét megalapozza. Másrésztről meg olyan értelemben, hogy valamilyen ilyen regionális tematika jellemzi mind a két kötetet, az ennyiben összekapcsolódik a két kötet egymással, de egyébként azt gondolom, hogy a Jópalócok az ilyen szempontból egy mondjuk így a szerkezet szintjén, és az ilyen novella, tehát a novellák összefűzése szintjén izgalmasabb megoldásokkal él. A Bedeanna tartozását azt meg megértem, mert hogy egy gondolatilag egy elképesztően, tehát az, hogy nem tudom, hogyan ítéljen az a bíróság. Ugye nagyon hasonló, szoktam párhuzamba állítani az Aranynak az Ágnes asszony balladájával, ami szintén hasonló. Ugye a bíróságnak valahogy ítélnie kell, de hát ott a klasszikus jogszerűség az fölösleges, mert hogy föl kell függeszteni egyszerűen, egy másfajta szintet kell Bede Erzsivel megütni, mert hogy különben nem ez a kifutása a történetnek. Tehát ez tényleg egy nagyon, nagyon izgalmas. Én a Péri lányok szép hajáról borzasztóan szeretem, mert hogy és erről van egy nagyon izgalmas tanulmány egyébként, az, hogy egy a hajra, mint jelenségre, egy ilyen összetett szimbólumrendszert ráépít egy novella, amiben a haj, mint a bűnnek a szimbóluma, az ártatlanság elvesztésének a szimbóluma, a nem tudom, a szépségnek a szimbóluma, ugye a végén az áldozatnak a szimbóluma, tehát hogy minden benne van, hogy ez nagyon jó, jó az a novella, azt imádom. Én ma találtam egy olyan tanulmányt, ami azt tárgyalja, hogy Mikszátról állítólag azt írták sokan, hogy a te egészen általános neveket használt a novelláiban. Ez éppen a kornak megfelelő legnépszerűbb neveket adta a szereplőnek, de hogy ennek micsoda jelentősége van, és akkor levezették, hogy egy-egy novellában melyik név mit szimbolizál. Szóval, hogy itt azért így persze lehet, hogy csak egy 4 oldalas vagy 6 oldalas novelláról van szó, de hogy azért valamit kutatni. Nekem egy kicsit az volt az érzésem, hogy talán ez a világ, és nem csak a nyelve, Mikszáth nyelve, de ez a világ nem annyira kegyetlen, mint amennyire mondjuk a Nincs telenek faluja. Meg kicsit érzem, hogy a Mikszáthnál ilyen kicsit ilyen önsorsrontás, mármint, hogy, hogy ilyen személyes drámák vannak, inkább azt mondom, hogy személyes, vagy így egy kapcsolatok szintjén van. A Nincs telenekben pedig nekem, persze van kapcsolatokon belül is, de hogy így az a közeg, az a falu, az, ami nyomorító gyakorlatilag. Te mit gondolsz erről? Az egész biztos, hogy a Nincs teleneknek a teljes falu atmoszférája, az a végtelenül kilátástalan, nyomasztó. Itt ez szerintem, és ezt abszolút osztani tudom, hogy itt sokkal inkább a személyes embereknek a tragikuma. Tehát, hogy itt nem látszik mondjuk az a szociális háttér, ami a Nincs telenekben nagyon jól látható módon. Ugye ezért is kevésbé szokták azt mondani, hogy mondjuk a Mikszáth szövegeknek van egy ilyen szociografikus igénye, mert hogy pont ez nem látszik mögött. Pont azok a társas dinamikák nem látszanak. A különböző, nem tudom, egy közösségnek az összetettsége és az azon belüli kapcsolatok, azok sokkal kevésbé látszódnak, vagy éppen egyáltalán nem látszódnak. A Nincs telenekben pedig egyértelműen ez előtérben van, és nagyon, nagyon jól látható módon kidomborodik. Úgyhogy ebben abszolút... Bocsánat, egy picit megszakadtál. Igen, én is ezt hallottam. Én csak nem hallottam az utolsó félmondatodat, bocs. Ja, annyi, hogy ugyanaz a... Tehát, hogy
azért sejthető a mixett szöveg mögött is valamiféle nem túlépítő falusi atmoszféra. És azt ne felejtsük el, és aztán, ha gondolod, akkor mint hogyha azt mondtad volna, hogy átugorjunk át a Nistenekre, hogy egy mondatot még mondanék, hogy az nagyon fontos, hogy ez a paraszti kultúra, ez a paraszti világ, ez ennyire széles körben a kanonizált szép irodalomba az, hogy ez bekerül, abban Mikszátnak nagyon-nagyon nagy szerepe van. Nyilván lehet Fazekas Mihályt emlegetni, mégis akár emlegessük is, legalább ennyire most ide kapcsolódóan, de hogy itt az, hogy a falu mint tematika, a falusi élet mint tematika megjelenik, abban Mikszátnak nagyon lényegi szerepe van. Nos, valaki azt írja, hogy Mikszet idén emeltes tétel az érettségén, tudtam jegyzetelni, hasznos dolgok hangzottak el. Hát ez a legjobb, hát nagyon örülök. Nagyon szuper. Sajnos, ugye a Borbély Szilárd is volt 18-tól kezdődően emelt szintű érettségiben, és most idén nincsen benne, nagyon-nagyon sajnálom. És Komolyan. igen, valamiért most idén nincsen benne. Egyébként azért is, amikor beszélgettünk erről, hogy legyen ez a két szöveg, azért is gondolkodtunk azon, hogy hát legyen a Borbély Szilárd szöveg, mert hogy borzasztó jó lenne, hogyha ezzel középiskolások utolsó évben kortárs irodalomként találkoznának. Mert hogy nem, tehát nagyon Én most nehézek. Bocsánat, mondjuk. megkérdezem tőled, hogy szerinted, szóval, hogy egy 18 éves diák, amikor elolvassa a Nisteneket, egyrészt nem szeretnék vitatkozni, mindenkinek el kell olvasni a Nisteneket szerintem, és, de hogy mit tud kezdeni szerinted valaki ma 18 évesen Borbély Szilárd regényével? Én azt gondolom, hogyha annyit tud kezdeni, hogy vannak olyan a mai napig létező élethelyzetek, amelyekben a kilátástalanság, a nagyon destruktív dinamikák működnek, hogy ez valamiféle valóságos jelenség, akár egy magyar kultúrközegben is, és hogy ez egy ilyen borzasztó gyomorva vágó módon megjelenik ebben a regényben, hogyha ezt az egy tapasztalatot valaki leszűri magában, és utána mondjuk úgy tud találkozni a szegénységnek a témakörével, bármilyen, nem tudom, kisebbségi helyzetben, amikor ilyennel találkozik az életében, hogy ez a regény valahogy előtte van, akkor ez egy borzasztó fontos élmény, már én azt gondolom. Nekem ez a kettő, vagy na, szóval egy első körben az egyik, hogy a Borbély Szilárd szöveggel, amit most másodjára olvastam el, az első élményem az, hogy ez nincs távol. Szóval, hogy azt gondolni erről, hogy ez távoli, akár kilométerekben, akár időben, években mérve, az tévedés. Szóval én is azt gondolom, hogyha valaki ma, és hogyha a könyvolvasásnak ez az egyetlen jó hozadéka vagy ajándéka lenne, hogy megtapasztaltunk olyan élethelyzeteket és olyan sorsokat, amiket jó esetben amúgy nem tapasztalunk meg, akkor ezt el kell olvasni, ezt a regényt. A másik, és itt nagyon büszkén vissza fogok csatolni az előző beszélgetésünkre, a másik legdurvább élmény az, hogy egy gyerek mesél el egy ilyen történetet, egy élethelyzetet, az életét meséli el, és a sorstalanság fiú főszereplőjével, Gyurival szeretném összevetni, mert nem az a legnyomasztóbb benne, hogy egy gyerek, akit talán még jobban sajnálunk, vagy még ártatlanabb, és szóval nem ez az érzés van bennem, hanem az, hogy a gyerek az úgy mondja ezt el, hogy semmiféle magyarázatot, következményt nem szül le, nem, nincs tanulság, elmondja, hogy ő hogy él. És amíg a sorstalanságnál hangsúlyoztad, hogy nem önéletrajz, és ezt Kertész Imre is hangsúlyozta, hogy nem szabad összekeverni Kertész Imrét Köves Gyurival, addig azért szeretném ezt feltenni, ezt a kérdést neked, hogy
tök mindegy, hogy melyik kiadását nézzük a nincsteleneknek. Itt a hátsó borítón Borbély Szilárdot látjuk. De hogy azért ez nem egy általános megszokott, bevett szokás, hogy egy gyermekkori képet raknak oda az író portréjához. Hogy, hát én lehet, hogy arra következtetek ebből, hogy ez Borbély Szilárd élettörténete, ami nem biztos, hogy fontos számunkra, hogy ezt így megítéljük, de hogy azért amikor végeztem és odalapoztam, akkor tűnt ez fel nekem, és még jobban szíven ütött ez a történet. Az egész biztos, hogy ennek fontos szerepe van. Tehát nyilván a szerzőknél általában felnőttkori fotó szokott szerepelni. Az, hogy a borító, amiről azért nehéz lenne, illetve nem csak, hogy nehéz lenne azt mondani, hogy nem szól bele a szövegeknek az értelmezésébe, hanem a borítók azok általában meghatározzák a szövegeknek az értelmezését, majd mindjárt beszéljünk a borítóról is. De hogy egyrészt igen, ez a gyermekkori kép, másrészt pedig ne felejtsük el, ugye, hogy itt van egy GPS koordináta a fülszövegben, ugye a fülszöveg írja is, az elbeszélés helye kapcsolatban van a valósággal, és ott a GPS koordináta, de az elbeszélt események és a szereplők csak a könyvben léteznek. Ugye ez a GPS koordináta, ez Turicséhez kapcsolódik, ahol vagy annak a GPS koordinátája, ahol Borbély Szilárd is jó néhány éve gyerekkorában eltöltött. Tehát, hogy ilyen értelemben egyrészt meghívja az értelmezés terébe ezt a fajta önéletrajzi jelleget, másrésztről meg már a fülszövegben el is utasítja, hogy a szereplők és csak a könyvben léteznek. Úgyhogy ez egy érdekes játék, ez az életrajziság, nem életrajziság kérdéskörrel. Jó, akkor térjünk rá a borítóra, és utána menjünk a történetbe bele még jobban, vagy a cselekménybe. Ugye ezzel a borítóval jelent meg a regény 2013-ban, azt hiszem. És hát szerintem ez egy gyönyörű borító. Szóval, hogy ilyen homályos, ködös, kietlen táj, a puszta maga, és nem tudom, de szerintem ez egy fa, és csak cölöpök, és madár ül a cölöpön, de ez tényleg nagyon gyönyörű, letisztult, és hát a történet valahogy ilyen. Aztán megjelent most ugye így, a jelenkor kiadó gondozásában, és nagyon nagy vitákat és sport kavart. Igen. Ezt lehet kihagyni. Én azt gondolom, ez az én személyes megítélésem, hogyha valaki bemegy egy libribe, vagy egy könyvesből, és meglátja ezt, és azt mondja, hogy hú, de gyönyörű, színes, szép, megragadó ez a borító, nézzük meg, ki ez a Borbély Szilárd, és hazavisz, és akkor már nyertünk. Szóval szerintem. És ahogy azt mondod, hogy összefügg a borító és a szöveg, ebben is egyetek, de hogy én most csak ebben bízom, hogyha valakinek jobban megragadja a tekintetét, úgyhogy nem hallott még Borbély Szilárdról, vagy a nincsenek, akkor nyertünk. Úgyhogy én innen közelítem meg ezt a kérdést. Igen, abszolút, tehát hogy ennek a borító kérdésnek is többfajta értelmezése vagy olvasata van, ez valóban ez a régi kiadás, ez a ilyen kicsit tarbéles látványvilággal ezt a fajta kilátástalanság élményt kapcsolja hozzá a szöveghez. Az új kiadás az ilyen szempontból egy másfajta hatásmechanizmussal dolgozik. Nekem az fura volt, szokatlan volt. Minapjában nagy vitákat folytattunk Borsik Miklóssal erről a kérdéskörről, és Miklós azt mondta, hogy neki nagyon tetszik ez a borító, mert hogy szereti az olyan könyveket, ahol van valamilyen diszonancia, vagy valami széttartás, a más karaktert hív meg a borító, mint amit aztán a kötet meghív. Tehát többfajta, mind a kettő legitim, én azt gondolom. Igen. Na nézzük ezt a történetet. Igazából a Krusovszky Dénes írta annó a Magyar Narancsba egy kritikát róla, amikor megjelent, és ott van egy ilyen mondat, ami igazából egészen találó, hogy
hogy itt a felnőtt veri a gyerek, a férfi veri a nőt, a nő veri a gyereket, a gyerek veri a kutyát, és mindenki együtt veri az állatokat. Vagy hogy és hogy ez a könyv az olyan, hogy másodszor olvastam, és most is voltak olyan oldalak, amiket nem tudtam elolvasni. Amit így átlapoztam. Általában itt az állatkínzásos részek, vagy amikor a gyerekverések vannak, vagy amikor egyszer egy olyan rész, amikor az anyuka nagyon egy ilyen hisztérikus rohamában már mind a két gyerekét elkapja, és nem tudom. De hogy azt gondolom, hogy ami pofonszerű lehet, az tényleg, amit mondtál, ez a nagyon lecsupaszított nyelv, ez a, az a tényszerű közlés, hogy igazából azt mondja Borbély, hogy ez van. Szóval, hogy így lehetne egy kicsit idealizálni, vagy lehetne másképp mondani, de hogy ez van, nincs más. És ami még durvább, hogy ez a, hogy hát, hogy nincs kivezetve ez a történet valami, vagy hát persze nem tudom, hogy ez a végét hogyan lehet értelmezni, de azért nem arról van szó, és talán nem is lett volna hiteles, vagy nem is tudom, hogy mondjam, szóval, hogy nem vártam itt csodát a végén. És mindemellett tök sokat gondolkodtam azon, hogy kinek ajánlanám, mert egyrészt azt szerintem, hogy mindenki olvassa el, de hogyan mondjam ezt el, hogy léci, olvasd el, mert ebbe olyan borzalmak vannak, amikkel jobb, hogyha szembesülünk, vagy hogy ezt még nem nagyon tudtam megfogalmazni, hogy ez a nem megúszása a dolgoknak, ez abszolút ott van, és hát, hogy így nyomot hagy. És nagyon kevés könyv van, ami ilyen nyomot hagy, és nagyon kevés olyan élményem van, hogy mondjuk 3 év alatt kétszer is képes erre. Szóval, hogy másodjára is képes. Az tök jó, hogy mondtad a kertészes párhuzamot. Ugye azért a sorstalanságban van valami továbbvezető út. Igen. És hogy valóban ennek a regénynek a zárlata az ilyen értelemben nem ad ilyen perspektívát. Vagy legalábbis nagyon nehéz lenne ebbe perspektívát beleolvasni. Igen. Én azt gondolom. Hiszen már az alcímünk is ezt sugallja ilyen értelemben. Ugye már elment a messiás kérdésként, ami egyrészt utal a regény egyik szereplőjére, ugye erre a messiás alakra, másrészt pedig azért itt van egy vallásos áthallás is a messiással kapcsolatosan. És hogyha már elment a messiás, noha kérdésként van föltéve, amit aztán a falusiak ugye újra és újra mondanak a regényben, noha kérdésként van feltéve, ebbe azért inkább az van benne, hogy igen, már elment. Tehát, hogy lecsúsztunk a megváltásunkról ilyen értelemben. Tehát, hogy elszalasztottuk azt az esélyt, hogy nekünk jó legyen. És én azt gondolom, hogy ezzel is fontos szembesülni, hogy olvasunk olyan szövegeket, amik azért a kilátástalanságról szólnak. Tehát nem lehet mindig, nem tudom én, boldog szövegeket olvasni, és vagy nem, szerintem nem célszerű mindig boldog szöveg. Ez nem egy boldog szöveg. És a nyelvet úgy használja ez a regény, hogy nem az események, és az események kimondása közé nem tesz szűrőt. És talán ettől lesz ennyire kemény ez a szöveg, én azt gondolom. Ugye a Tarsándort szokták emlegetni itt a Kádár korszak kapcsán, mint ilyen hasonló atmoszférát, de talán a Hajnócit is lehetne emlegetni. Nekem az jutott eszembe, hogy itt az emberek gyakorlatilag, hát és na, szóval, hogy ilyen ösztön lények, tényleg van szó, hogy így ugye a gyerek nem nagyon tud különbséget tenni az erőszak vagy a szexualitás között, amit a szülei között lehet. Azért mondjuk még az én családomban sem
kell nagyon-nagyon visszamenni itt a generációkba, hogy egy szobában laktak a felnőttek a gyerekekkel. Olykor egy ágyban kellett, mert nem volt más. Szóval, hogy az étel, amit az anya, szóval, amit az anya tesz mindazért, hogy a három gyerekét etetni tudja és ellátni tudja, hogy itt van ez az apa és az anya, vagy az apa iszákossága és a mindenáron dolgozni vágyása, de az elhelyezkedni nem tudása. Szóval, hogy egészen egyszerűen, hát nem is tudom, és akkor itt van ez a messiás, bocsánat, arra szerettem volna még reagálni, hogy itt van ez a messiás, aki talán lehet ilyet mondani, hogy az egyetlen pozitív, mármint hogy úgy pozitív, hogy egy boldogabb szereplő, mert hogy szegény, ugye még közülük is kilóg valahogy, ugye egy cigány srác, aki gyakorlatilag hát azzal bízza meg bárki a faluban, aki egyáltalán hozzászól, hogy a kerti vécét vagy a budit így tisztítsa ki. És akkor így tengődnek ezek a gyerekek, és kegyetlen ez a közeg, én azt érzem, hogy így mind az iskola végtelenül kegyetlen, mármint már a gyerekek korában elkezdődik ez a kegyetlenkedés, és maga az egész falu borzasztóan kegyetlen, ugye az apát ki is taszítja maguk közül. Hát egyrésztről a kegyetlenség, érdekes, hogy itt az édesanyja figuráját mondod, aki valóban egyrésztről próbál nagyon sok fajta munkát végezni azért, hogy a gyerekeit valahogy nem tudom, fel tudja nevelni, mondjuk így. De hát amellett meg ő is nagyon brutális tud lenni, mind fizikális, mind verbális szinten. Csak Tehát hogy így ő... bocsánat, és ez lehet, és ezt most így bevállalom, mert lehet, hogy nincs igazam, de hogy hát ne ő, hát mit, ne, mit tudna mást, nem? Szóval, hogy így persze, hát ő megveri a gyerekét, ahogy a kutyát meg a macskát is megveri igazából, meg utána ugye elmondja, hogy ő felmegy, és most azonnal leugrik, és a padlásra is felakasztja magát. De hát honnan tudná, hogy ilyet, vagy nem tudom, ez rossz megközelítés, de hogy miért tenné másképp, mint ahogy ő látta, vagy ahogy ő tanulta? Értem, amit mondasz, ugye azért szerintem azért kettős a dolog, mert hogy egyrésztről az anya mindig hangsúlyozza, ugye, hogy ő nem ide valósi, hogy ő kilóg ebből a faluból. Tehát, mintha ő valami más értékrendet képviselne. És ugyanakkor meg, és bizonyos szempontból igen, más értékrendet képvisel, de azért pont az ezzel kapcsolatos tevékenységeiben meg nagyon hasonló mintázatot visz, legalábbis az agresszió szintjén nagyon hasonló mintázatot visz, mint ami a faluban látható. Mint hogyha senki nem lenne, ugye, senki nem lenne annyira szabad, ezt kritikák is emlegették, hogy ez a szabadságtól való megfosztottság gyakorlatilag ez a regény, mert hogy valahogy senki sem annyira szabad, hogy máshogy csinálja, mint amit a falu atmoszférája megteremt. Én nagyon durva, de hogy én most ebben a könyvben éreztem először azt életemben, azt hiszem, hogy itt valóban nincs megoldás. Szóval, hogy azt éreztem az olvasás során, hogy oké, szóval, hogy itt nem az egyéni hibák, vagy hogy nem az egyén. Szóval, hogy itt nem lehetett volna másképp csinálni gyakorlatilag. Itt egyetlen út van, azt éreztem meg, az az öngyilkosság gyakorlatilag. Nem lehet onnan kijönni, és valahogy ezt teremti meg ez a szöveg, ezt a fajta kilátástalanságot, és nincstelenséget, és sors nélküliséget, vagy hogy mindenféle perspektíva nélküliséget. Ezt tudja megteremteni, és hogy itt nincs más út, itt a halálig kell ezt valahogy végigcsinálni. Ugyanígy. És a másik pedig, hogy elfelejtettem, hogy mi volt a másik, de hogy azt hiszem, hogy ez volt a legerősebb érzés. Ja, azt akartam mondani, hogy iszonyú kegyetlen dolgok vannak leírva, nagyon tényszerűen, vagy naturalisztikusan,
és hogy mégsem sok. Szóval nem azt éreztem, hogy jó, hogyha még egyszer leírja a Borbély Szilárd azt, hogy nem ezt, valahogy nem, valahogy meg tudta teremteni azt, hogy nem volt, hogy nem vett el a súlyából valahogy, a történések súlyából nem vett el azt, hogy végig gyakorlatilag ilyen borzalmakat olvashatunk. Igen, ugye ez a nincsen kilátás, nincsen perspektíva, ennek a szomorú referenciális hozadéka, ugye, hogy amikor megjelenik a regény, akkor gyakorlatilag a következő évben a Borbély Szilárd öngyilkos lesz. Tehát, hogy ez egy nagy, a regénynek a recepciójához ez sajnos, jó lenne, ha nem ezt kéne mondani, de hogy sajnos nagyon szervesen hozzá kapcsolódik, és ilyen értelemben az életrajzisághoz is hozzá kapcsolódik. Úgyhogy ez is ilyen értelemben a regény terébe kerül bele gyakorlatilag a Borbély Szilárdnak az öngyilkossága, mint ilyen tényleges kilátástalanság. És ugyanakkor pedig, miközben valóban nagyon naturalisztikus, brutális mondatok hangoznak el, a közben pedig iszonyatosan ilyen költői szöveg, abban az értelemben, hogy ilyen nagyon pillanatnyi impulzusoknak a szövedéke az egész szöveg, és ugye a szöveg elején található prímszám felsorolás és a szövegben erre történő állandó szövegjáték, ami valahogy az egyen és önmagával oszthatóságot takarja, tehát hogy ebben úgy egyszer, tehát hogy az a kettősség fogalma, vagy az a kettősség fogalmazódik meg hatásmechanizmusként, hogy egyszerre egy nagyon poetizált, átgondolt és végtelenül megszerkesztett szöveg, és ugyanakkor egy ilyen kiömlő, kiáradó trauma folyam, mondjuk így. És ez a kettősség, ez szerintem borzasztó erőteljesen megvan benne. Miközben, hogyha Mikszátnál emlegettük, hogy nincsen ilyen szociografikus igény, a Margocsinak van egy tanulmánya Nincstelnekről, és abban is ezt emlegeti, hogy ez sem ilyen értelemben szociografikus jellegű, mert hogy sokkal inkább arra helyezi a hangsúlyt, hogy hogyan éli meg a gyermek az időnként felnőtt reflexiókat hozó gyermek, hogyan éli meg ezt a közeget, hogyan éli meg a mindennapokat, tehát hogy a gyermeki pszichének mondjuk így a ráhatását, vagy ennek a világnak a ráhatását a gyermeki pszichére. Egy kicsit itt a legvégén annyira kíváncsi vagyok, hogy amikor ezt előveszitek az irodalom órán, akkor mik azok a támpontok, vagy mik azok a tárgyalandó fontos részek, vagy mozzanatok, amik szerinted egy 17-18 éves fiatalhoz fontos, hogy eljussanak, hogy hogyan kezdtek egyáltalán neki ennek a szövegnek, mert azt gondolom, hogy ez ma gimiben nagyon izgalmas lehet, mármint, hogy egy ennyire hát másmilyen szöveggel találkozni, mint ahol véget ért mondjuk nekem a gimnáziumban a magyar órán az oktatás. Szóval hogy egyrészt mik a reakciók, és hogyan tudsz hozzányúlni, mint tanár ehhez a regényhez? Hát egyrészt nyilván akár az is adná magát eszközként, hogy a klasszikus prózaelemzésnek az eszközeivel, és hogy nyilván ezeket meg lehet nézni, hogy milyen a szövegnek az elbeszélője, nem tudom én, hogyan viszonyul az időhöz, mennyire játszik a különböző idősíkokkal, mint nem tudom én, posztmodern regényszöveg, mennyire borítja meg azt a fajta linearitást, nyelvileg. Én, ugye azért is érdekes nyelvileg ez a regény, mert hogy azért a középiskolában irodalmi szövegek kapcsán mondjuk így a vulgaritással
Én azt gondolom, hogy diákok nagyon kevéssé találkoznak irodalmi Aha. szövegekben, ami nem feltétlenül jó, hiszen közben adott esetben azt használják, és ugye ez nem öncélú vulgaritás, ennek itt helye van, tehát itt szerepe van, itt minden szónak súlya van. Tehát, hogy nyelvileg is ilyen szempontból elemezhető vagy elemezendő ez a szöveg. És másrészt pedig szerintem ennél a szövegnél az nagyon hangsúlyosan középpontba állítható, hogy mondjuk egy társadalmi rétegzettségben, amikor a hírekben azt hallják, hogy mély szegénység, hogy az mit takarhat. Tehát, hogy nem tudom én, a meleg otthonból, televízión keresztül hallani egy olyan frázist, hogy mély szegénység, az talán kevésbé ad lehetőséget a bepillantásra, vagy sokkal inkább ilyen kukucskálói pozícióból. És hogy ez a szöveg, ez szerintem egy ilyen borzasztó erőteljes hatásmechanizmusként ér egy 18 éves mondjuk, és emiatt megadja annak a lehetőségét, hogy mondjuk egy ilyen társadalmi réteg mindennapjaival, nehézségeivel, fájdalmaival szembesülhessen, és bele, tehát hogy azonosulhasson ezzel a pozícióban. Szerintem ez a regény nagyon, nagyon sok lehetőséget ad arra, hogy sokkal ilyen, mondjuk ilyen szabadabb módon beszélgessen az ember ilyen kérdésekről, ami egy lényegi témája az irodalom tantárgynak. Jó, hát figyelj, van még bármi. Én amit felírtam, azt mind átbeszéltük a nincstelenek kapcsán. Ugye még itt a kommentben, hogy össze lehetne vetni a sorstalansággal, az előbb is erre utaltunk, hogy Igen. egyrésztről igen, hogy más a kifutása ilyen értelemben Igen. a két regénynek, tehát hogy ebből a szempontból is összevethető, az elbeszélői nézőpontból is összevethető, mert hogy ilyen szempontból egyrészt van egy gyermeki, nem tudom én, elbeszélő, de hogy ugyanakkor meg valahogy ott van valamiféle ilyen, nem tudom én, felnőttes gondolkodásmód. Ugye ezt is többféleképpen szokták értelmezni, hogy itt a nincstelenek főhőse az valójában egy nagyon hirtelen felnőni kénytelen gyerek, vagy pedig ebben a felnőtt reflexiók jelennek meg, és még egy téma itt a sorstalanság kapcsán, ami ilyen párhuzam, hogy az identitásnak a kérdése. Ahogyan Köves Gyuri számára az identitás egy nagyon, nagyon nehezen megfogható kérdéskör, addig a nincstelenek főhőse, amennyiben itt hősről lehet beszélni, vagy főszereplője számára is, egy csomó ilyen identitás mintázat kínálkozik fel, és ő meg elveszett módon ott van, akár ilyen vallási identitás mintázatokról is beszélhetünk, de hát más identitás mintázatokról is beszéltünk. Tehát, hogy ilyen értelemben az identitás mint kérdés is összekapcsolja ezt a két szöveget, ezt a két regényt. Hát igen, ha nincs szerelekben, gyakorlatilag csak úgy lehet beszélni az identitásról, ami tényleg központi kérdés, hogy mik nem ők, ugye? Hogy Igen. ők mik nem, és hova nem tartoznak. De hogy arra sem nem kapunk választ akkor, hogy igazából akkor kik is ők, és ők hova is Így tartoznak. van, így van. Tehát, hogy valahogy mindenhol kívülállóként vannak. Vagy Igen. még itt is, még ebben a közegben is, ugye a mély szegény közegben is periférián vannak. Tehát, hogy ez Igen. ami még kilátástalanabb. Igen. Hát nagyon köszönöm, tanár úr. Még mondjuk el, hogy mi lesz a jövő havi penzum. Én azt gondolom, mert nem beszéltük meg, de hogy az iskola határon mit szólnál ahhoz, vagy az édes Anna, és akkor mind a kettőhöz van még pluszban valami, amit elfelejtettem, hogy mi. Hát ugye minden, mi, igen, ezt megint egy ilyen kicsit klasszikusabb, meg egy kicsit Igen. újabb szöveget néznénk össze, és hogy mind a kettőben ott van valamiképpen a
mondjuk így az elnyomás, az agresszió, az elfojtásnak a kérdése, csak különböző módokon, és akkor egy picit ennek mentén is összeolvasnánk ezt a két szöveget, hogy hogyan állítható De hogy akkor párhuzam. egybe olvasnánk a kettőt? Együtt olvasnánk a kettőt? Hát olyan értemben, ahogy az első két alkalmon, tehát, hogy itt is Igen, voltak ja, szuper. párhuzamok, és akkor ott is esetleg így összeolvashatnánk a kettőt, hogy mert ilyen Nagyon jó. szempontból valóságok a két szövegben. Nekem az édesanyja egy nagy kedvencem, úgyhogy az a nagyon a szívem csücske. Jó, hát akkor legyen a következő hónap utolsó vasárnapján Jó. Osztolányi Dezső édesanyjáról és Ottlik iskola határonyáról fogunk beszélgetni, úgyhogy mindenki vegye elő ezeket a régi olvasmányokat. Én is előveszem. Bátorításként mondom, hogy én most megkérdeztem a végzős, mert a törzsanyagot nagyjából befejeztem a végzős osztályban, és megkérdeztem, hogy hát mik voltak, így a 6 évből mi volt az a szöveg, amit úgy nagyon el tudna vinni magával, és hogy meglepően legalább 4-5-6 ember mondta, hogy az iskola a határon. Tehát ez nekem egy borzasztó jó érzés volt, mert azért ez egy terjedelmesebb szöveg, nem annyira könnyen befogadható írtelennyében legalábbis, tehát egy 18 éves fiatal nem feltétlenül van szokva ilyen szövegekhez. Úgyhogy ez És egy jó akkor érzés. mi van, ezt meséld el, hogy amikor azért nagyon szuper, hogy márciusban befejezed a törzsanyagot, de ilyenkor mihez nyúltok még májusi? Vagy most van kortársra idő, mondjuk? Hát valamennyit kortársasztunk, tehát a próza téren is, meg lírai szövegeket is néztünk, néhány kortárs lírai szöveget, és akkor slam poetry-vel fejeztük be a lírai kitekintést, és akkor most még ilyen érettségi felkészülés, még egyszer átnézés, és akkor azt beszéltük, hogyha marad még idő, ott a végén, mondjuk áprilisban, talán április végéig még egy hétnyi maradott, akkor még némi ilyen kortárs lírát, mert nyilván ez csak egy ilyen néhány szerző vagy szövegbe való bepillantás, akkor még ott néhány szövegbe azzal zárnánk, hogy akkor még néhány alkotásba belenézünk. Szuper, ez nagyon jó, nagyon-nagyon szuper. Hát nagyon köszönöm neked, hogy ma is itt voltál és Én itt segítettél. Én vagyok, utolsó köszönöm. a kommentet, hogy hagyjál engem beszélni, ez nem olyan beszélgetés. Itt a tanár úr beszél, és azért van itt, és azért hívtuk meg, hogy ő segítsen nekünk, úgyhogy ezt De én sajnos nagyon adta. örülök, hogy így együtt beszélünk, tehát, hogy Jó, itt igen. bennem nincs ilyen értelem. De A nekem egy nagyon nagy közlésigény, hogy akkor én akarok beszélni. Szerintem nagyon jó így, hogy párbeszéd van, és akkor igen. reflektálunk Igen. egymás szövegeire. Igen. Igen. Nagyon köszönöm, egy élmény volt, és Én is nagyon nagyon köszönöm. köszönöm neked még egyszer a mixátot, mert hogy ez biztos, hogy nem jutott volna eszembe, és nagyon, egy nagyon jó és meghatározó élmény volt a jó palócok, a nincstelenek meg pláne, de hogy nagyon köszi. Úgyhogy akkor innen folytatjuk, Köszönöm és minden. vigyázz magadra, és Jó, mindenkinek jó. szép estét. Jó. Sziasztok! Sziasztok! Viszont szép, sziasztok. Sziasztok!